Óvodai vízicsigák. 2-es. Palini sárkányok. 3-as. Spártaiak. Hát ott Barni, ott eved apát. Abban a hajóban, ami ott messze jön. Hát ott. Igen. A ritmussal nézd, hát itt jönnek már, nézd meg, már versenyeznek. Már itt jönnek. Az ott a piros, az a túloldalon, az van elő. Ja, azért annak igen gyors a csapásszáma, érted? Csak bírják a többiek, nem annyira nyomatnak. Hát még nem biztos, mert behozhatják. Ja. Hát ott most jönnek. Még nincs odádőle. Nincs, már ezek kezdő meg jönnek itt fele Ebben van a fiam. Ebben az mifelől kik van? Ha? Hát most már ezek vannak elő, hát itt a bóján lehet látni. Szerintem is, igen. Ja, az egyes. Ja. Mondjuk ez ilyen érdekes lesz. Hallatlanul izgalmas a mérkőzés. Megpróbálunk egy célfotót csinálni róla. Ez az egyet. Lehajra ez az egyet. Az egyet lehajra. Látod? Engedi. A fölényesen jár egy fél hajó hosszú. Átfároztatott a 3-as pályán. Megnyerték.